MC. És bujócskázni fogunk, ugye? De ez ilyen többfajta minigémes lesz. Az Egyiptomban nem baj, én is itt vagyok. És akkor ez ilyen minigémes videó lesz, lehet, hogy lesz rajta. A linket megtaláljátok a leírásba, ugye? Ja, akkor majd írjuk le. Írjuk le. Ahogy tudod, legendarian. Nem tudok felvenni mindegy. Írjuk le. Nem, hanem itt blokkok vagyunk, tudod. Tudod, a hide and seek. A mesteremcén is imádtam. Csak sajnos letörölték azt a szerver, de át... Mindjárt kezdődik. Te mi vagy? Én dinnye. Dinnye van. De itt van crafting table, ahol el lehet bújni, csak én nem tudom, hova bújjak a dinnye. Aha, ide! Ide be... Nagy... Egyébként nem csak izé lesz, nem csak ilyen hide and seek lesz, hanem lesz ilyen kis... ez ki volt? Ja, akkor én is küldök. Ui. Küldtem én is. Figyú. Nem csak ilyen bújócska lesz, hanem lesz ilyen Skype, PvP, kreatív, ugye? Meghaltál? Meghalt? Az jó. Elnézést. Engem még nem találtak meg. Hát csak megtaláltak. És szólok, hogy dinnye vagy. Ott egy könyvespolc, ott szalad. Jaj, hát bakker. Alá, az mi? Igen, mert a blokkokat, ha megütjük, és az XP adja, hogy mennyiszer ütheted meg, vagy sebződsz. Ez a baj ebbe. De mindegy, én dinnye vagyok amúgy is. Egyébként láttalak, itt voltál a közelembe. Komoly. Ja. Ez mi volt? Az a baj, hogy ütögeted a blokkokat, és elfogy a ütögetőd, és akkor sebződsz. Szerintem is. Szerintem melyik? Legyen Bedwars. Tudod az át. Itt vagyok a kezdőnél. Melyik csapat legyünk? Sárga! Sárga csapat! A sárga, igen, sárga. Ott van. Vagy a másik oldalon, igen. Egyébként a Legendary MC ez jó kis szerver, majdnem nagyon mint háborok. És mi ketten vagyunk, ez az? Mi? Legalább nem trollkodunk, nem? Mert tudod, Vaskó folyton trollkodik.
De az a gyerek meg szedi fel egyből. Nem a vasat, Ja, a rézeket. Jó vannak. Igen, a Bed Wars ez egy jó kis minigame. Először a páncélt kell megvenni, még a páncélt is beszínezik, ugye? Ő milyen textúröpek? Muti már meg. Ő eddig sem. Ja, ez jó, ezt ismerem, ezt a textúrát, ez a Faithful Updated. De hogy raktad be, mert nekem nem... Ó, de jó, nekem nem engedi be ezért. De olyan jó, hogy megcsinálzik még a ruhát is. Várj, először izélek, textúrapeket berakom. Na mi? Nem enged. Fejlesztetted már? A szép. Akkor, de figyelj, de mi fejlesztettük először? De mi fejlesztettük komolyan először? Hello. Oké, dobjad. Oké. Na, most. Jó, azért vegyünk biztonság kedvéért egy görbeveszőt. Thanks, villager. Na, engedj már ide. De tudod, hogy zászlók is vannak valahol. És azokat majd ellopom. Várja, van egy ötletem. Így. Nekem ide adod? Mert tudod, ez izés. Nézd, várj, leszőnyegezem, menj onnan. Így jó lesz. Mint a spawner, tudod. Ezt vegyünk már építőanyagot, legalább nincs itt. Legalább Vaskó nem troll bajnok, ugye? Vaskó troll. Mindjárt itt vagyunk a szigeten. Majd én nekem van. Olyan jó, hogy nincsenek trollfészek, nem? Mert Vaskó egyszerűen annyira trollfész, hogy mindig trollkodik, pedig... Áj! Na, de először tudod, hogy mi fejlesztettük, mert én ott van a fejlesztés, hogy hátralevő idő. De ne trollkodj, oké? De nem kell, amúgy is veszek egy külcsákányt. A gyerek fut valahova, valami történt. Na, azt hiszem megvan a különleges láncigre való pénzem. Különleges láncig. Ja, 20 izé kell. 20 részpetárda már meg is van. Mit csinálsz? Én megvettem különleges láncinget. Ja, ott az ágy tényleg. Mert az ágyat el kell lopni, az a lényeg. Tudom, ez nagyon jó minigame, én az Empire Craft és egy olyan IP-t szereztem, ami nagyon jó. Vaskóval. Én már az Oviba. Én 9. Az jó. Én nem sokára leszek 10.
Jó, de én Nugi nem fogok trollkodni veled. Mert én nem vagyok annyira trollface, csak Vaskóval trollkodok, mert ő is trollkodik. Bele. Egyébként én ma fogok nachoszt enni. Hát tegnap Ő sajtszósszal a Cinema City-ből vettem. Nem, csak betemetem. Milyen... Na akkor először a már még ha másodszor hal meg egy gyerek. A kékek még mindig nem fejlesztettek. Ott egy piros! Ott egy... De ott van, segíts! Jönnek! lát, Először tudod, jönnek és kiütjük alatt a blokkokat. De tudod, kiütjük alattuk a blokkokat, azért csinálja ezt, érted? Hülye. Szóval. Na így. Ott leesett a gyerek. Az igen volt ez tényleg. De már egy gyerek másodszor. Gyorsan el kell lopni az zászlót. Gyorsan lopjuk. Mindegy, én ellopom az zászlót is. gyermek! Leestem! Leestem az zászlóval! Én leestem az zászlóval, annyira okos voltam. Tudod, amennyit se tudok, bazd meg? Kurva sokat. Lopjuk el az ágyat. Jaj! Itt hoztál. Egy virág. Kösz. Ez pont az én cuccaim. Az mi volt? Figyelj, megveszem megint a különleges száncinget. Ezerrel ver a szívem, Itt van részletárda. De figyelj, egy gyerek már Ez ki volt? Ja. Ez a SM. Eloltom a tüzet. Itt van chest. Ellopjam. De milyen jó már! A chest is kimutatja, hogy mikor törik. Ja, de durva. Komoly. Nekem kimutatta. És lopok ilyen jó kis cuccot. Itt vagyok fönt. Melletted. Mögötted. Mindegy. De. Itt az arany!